Jó napot kívánok! Nagy tisztelettel köszöntök minden kedves jelenlévőt. Balázs község önkormányzatának 2026. évi július 23-ai rendkívüli testületi ülése alkalmából megállapítom, hogy a testület minden tagja jelen van. Tisztelettel köszöntelek benneteket, köszöntöm jegyzőasszonyt, gazdaságvezetőasszonyt és természetesen a média jelenlevő képviselőit, illetve érdeklődő vendégünket. Kedves képviselőtársaim, igazából volt egy munkamegbeszélés egy héttel ezelőtt, és ott már néhány dologban megegyeztünk. Mondjuk úgy, hogy volt egy előzetes egyeztetés, és ezt követően ezt a szándékot szeretnénk most egy határozatokkal megerősíteni, és a rendkívüli testületülés alkalmával ezt deklarálni. Kedves képviselőtársaim, a meghívóban 3 napirendi pontot javasoltunk, és jegyzőkönyvvezetőnek most ebben az esetben a jegyzőasszonyt, dr. Barna Angélát javaslom, ugyanis az állandó jegyzőkönyvvezetőnk szabadságon van, így nyár van, ez teljesen érthető, és aki a napirendi pontokat a jegyzőkönyvvezető személyét elfogadja, kérem szavazzon. Köszönöm szépen, egyhangú döntés született. Kedves képviselőtársaim, első napirendi pontot tartom a kezem. Bocsánat. Napirend előtt szeretnénk egy rövid nyilatkozatot. Rendben, akkor parancsolj. Nem oda néztem, elnézést. Jó, ne, semmi baj. Nyilatkozat Illi Klárától és Kis Mártétól. Tisztelt Balástyi községi önkormányzat, kedves balástyiaiak! Becsei Zoltán önkormányzati képviselő a június 25-i képviselőtestületi ülésen valótlan állításokat tett szerződéseink és vállalkozóként végzett munkáink ügyében. Ezért a szükségesnek ítélt jogi lépéseket megtettük. A képviselőtestület arra kért bennünket a június 25-i ülésen, hogy válaszoljunk részletesen Becsei Zoltán kijelentéseire. Úgy érezzük, hogy ezt még nem tehetjük meg. Ugyanis azzal, ha részletesen megcáfoljuk a képviselő kijelentéseit, akaratlanul is politikai szereplővé válnánk, többek szemében munkánk hitelességei megkérdőjeleződhetne, és ezt újságíróként, médiaszakemberként, a lakosság szolgálatát szem előtt tartva nem tehetjük meg. Nekünk az önkormányzat megbízásából a lakosság érdekeit kell szolgálnunk, így mostani személyes érdekeink másodlagosak. Felmondási időnk végéig, augusztus 31-éig munkánkat a tőlünk megszokott szakmai színvonalon igyekszünk elvégezni. Ügyünkben további nyilatkozatot augusztus 31-éig ezért nem kívánunk tenni. Megértésüket köszönjük, Illi Klára, Kis Máté. Köszönöm szépen. Rendben, akkor annyi kérésünk lenne, hogy ezt szeretnénk közzétenni az önkormányzat csatornáin, ezt kérjük a képviselőtestület jóváhagyását. Szerintem ezt most megteszünk. Jó, köszönöm szépen. Első napirendi pont a képviselőtestület új bizottsági tagjainak megválasztása, korábbi képviselőtársunk lemondása kapcsán. Amit az előbb már érintettem a fölvezető mondataimban, hogy ezzel kapcsolatban volt egy egyeztetés, munkamegbeszélés, és ott remélhetőleg közös nevezőre jutottunk, és ennek az előterjesztését készítette a jegyzőasszony. Van-e valakinek kérdése? Mondom, hogy nem kell felsorolni ezeket, meg ilyesmit semmit, de benne van. Amennyiben nincs kérdés, aki napirendi pontot így elfogadja, kérem szavazzon. Köszönöm szépen, egyhangú döntés született. Második napirendi pont. A Balázsai Vadásztanya Kft. Felügyelőbizottsági tagjának megválasztása szintén a képviselői helyváltozása miatt. Mindenki megkapta a javaslatot az előterjesztésben. Van-e vélemény, kérdés? Amennyiben nincs, aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem szavazzon. Köszönöm szépen. Harmadik napirendi pont az önkormányzati rendkívüli támogatás, tehát reki támogatás pályázatra vonatkozó határozat visszavonása és új döntés meghozatala. Én megkértem gazdaságvezető asszonyt, hogy először is legyen jelen, amennyiben van szakmai kérdés, akkor biztos tud rá választ adni.
összességében a legfontosabb ebben a témában az, hogy a rendkívül régen kicsit más neve volt neki, most a rendkívüli támogatási kategóriában lehet benyújtani támogatási igényt. Ezt nagyon sok önkormányzat, sőt, főleg akik folyamatosan fizetési nehézséggel küzdenek, folyamatosan sorba állítják a számláikat, hogy hogyan tudják utalni. Erre van lehetőség bizonyos időintervallumokban beadni év közben ezeket a plusz támogatási igényeket. Ennek nagyon fontos tartalmi és formai feltételei vannak. A formai a legegyszerűbb, a tartalmi az, hogy hosszabb ideje meglévő tartozás, ki nem egyenlített számla, vagy ebben az esetben iparűzési adó túlfizetésnek a visszakérése vállalkozás részéről, ami teljesen jogos metodika. Mindenki részére ez amennyiben alá tudja támasztani dokumentumokkal, ez a lehetőség megvan. És ugye korábban hoztunk már egy döntést, hogy beadunk egy ilyen támogatási igényt, és közben, ha jól tudom, még jött hozzá vállalkozás részéről, és így szeretnénk ezt hozzátenni, és így konkrétan készült el ez a javaslat, előterjesztés, nem tudom, Marcsi, szeretnéd ezt kiegészíteni néhány mondattal, vagy ez így, amit elmondtam, egyébként megkapták a kollégák. Tehát, hogy zömében ugye a bevallásokkal érkezett bevallásnak egy adott oldalán ugye jelenik meg, hogy mekkora, tehát hogy kéri vissza a túlfizetését, illetve annak visszautalását, de hát ugye ezt a nyilatkozatát bármikor megteheti évközben, és azóta azért érkezett nagyobb összegű, és így a kincstárral egyeztetve arra jutottunk, hogy összeg nélkül adnánk be. Tehát, hogy az összeg nélkül születne a testületi határozat, döntés, hogy mikor a beadás napján lévő teljes összeget föl tudjuk tüntetni természetesen, ahogy beadásra kerül, akkor pontos összeggel is tájékoztatnánk a testületet. Volt itt jelzés arra vonatkozóan, aki nagyon szerette volna tudni, hogy ezek milyen, kik ezek az adózók. Ez én voltam, igen. Ugye ez adott, itt azért személyiség. Kaptam a normális. Jogos a kérdés, de sajnos azt így nem lehet megmondani. Ezt így nem lehet megmondani. Erre vonatkozóan hát adok körbe egy ilyet, amiben hát ha egy kicsit a kíváncsiságot kielégíti, adózók nélkül hát levelezési címnek a székhelye van ugye elsősorban megadva, ebből látszik esetleg, hogy milyen arányú a balázstélyek, illetve nem a balázstélyek aránya, illetve milyen összegbe térték vissza. Úgy gondolom, hogy ez még nem az a kategória, ami az adatvédelmet Ez belső használatú, nem másolható dokumentum. Ez nem. igen, ez csak így a Jó. itt. Jó. Mindent a szemnek nem. Jó. Oké. Persze a képviselők számára, Jó. akiket az eskütétel kötelező. Köszönöm. Köszönöm. Hát ugye ebben van olyan, hogy a orvlék számlára kéri átvezetni, de attól Ja, függetlenül igen. nekünk az visszautalásnak minősül. Igen. Tehát, hogy ő másik adószámlájára kéri átvezetni. Mégis csak 474 forint. Így van. A számokkal stimmel. Rendelelke mindennek. Így igaz? van. Ez így a teljes. Hát az 52 forintot is átkéri. Tehát Nem is utalhatjuk ki neki, tehát Persze. ha most 1000 visszakéri a forint teljes alatt túlfizetését, akkor mi nekünk ugye elsődlegesen, ami nálunk fennálló tartozása 52 forint, akkor először azt nekünk le kell belőle vonni, és csak a maradékot utalhatjuk vissza. Alapból nem kérhetne 52 000 forint visszautalását, mert ugye 1000 forint alatt csak nyilván. tehát 52 forint azon kívül. Igen.
le, tehát hogy ez egy ilyen, Az már gyakorlatilag 2 millió forint az, ami nagyjából a helyek folyam, amikor gyorsan számolom, és Aha. 3 adózó az Budapest, milyen Budapest? Budaörs és Budapest székhelyen, levelezési címmel lesz itt van kb. 24-re. Azt azért el kell mondani, tehát hogyha az adózás trendjét nézzük, akkor ők azért a nagyobbak. hogy ha nézzük 100 egységnek az adóalanyok számát, és ehhez viszonyítjuk a befizetett adó értéket, akkor kicsiny százalék az, ami magas részét fizeti az adónak, és főleg a helyiek sok kicsit fizetnek. Tehát ezek a vidéki adózók azért eléggé jelentős adóerő segítséggel bírnak településünkön. Tehát látva ugye a visszaigényelt összegeket, ez föltételezi azt, hogy az átlag adófizetés az 1 millió forint alatti összeg lehet. Most én az átlagot nem Az néztem. Az itthon, igen. Igen. Nincs. Képviselőtársaim, vélemény, szerintem ezt a reki támogatási pályázatot nem szabad kihagyni, hogy ebből mennyit kapunk, nem tudjuk. Ez korábban is úgy volt, hogy beadtak valamennyit, természetesen ugye teljesen alátámasztva a számokkal, és a döntéshozók hoztak egy valamilyen döntést, ami azért nagy különbség volt a kettő között, reméljük, hogy a különbség kicsit csökkenni fog. Bízunk benne. Mikor kell beadni? Mi a... Folyamatosan lehet beadni. Bírálati határidők vannak, azt hiszem negyedéve. Már azért kérdezem, hogy akkor... Nem tudjuk, hogy Nem mikor tudjuk. bíráljuk, tehát most július elején bírálták el azokat is, akik tavasszal beadták mondjuk februárban. Tehát azért kérdezem csak, hogy van-e értelme összeg nélküli határozatot hoznunk, hogyha holnap vagy hétfőn meg beadod, ami eddig nem fog változni, valószínűleg semmi. Tehát ezért teszem fel ezt a kérdést, hogy mikor tervezed beadni. Hogy mikor... Igazából nem gondoltuk, hogy módosítanánk, mert most az, hogy jött be, mit tudom én, 40-50-500 ezer forint volt, nem gondoltam, hogy módosítanánk határozatot. Viszont volt itt ez a 11 millió, ez egy olyan tétel, ami úgy gondoltam, hogy Ez miatt próbáltuk megérni. az asztalra hozva most ez a plusz 11 millió forintos De értitek, követelés miatt. Kérdés számomra ez, hogy összeg nélküli határozatot hozzunk-e. Többet nem adunk be, mint amit valós Biztos. visszaigénylés. Több lehetősége Nem is lehet. rendelkezik. Jó, nem is hiába adom el a tudnást. Én benne vagyok, csak Nagyobb a kérdést mozgásteret. teszem És föl. azért mondtam, hogy milyen ugye beadásra kerül, ez terveim szerint azért én ezt a jövő héten szeretném, hogy minél hamarabb bent legyen, és aztán majd. Jó, tehát lehet úgy hozni egy határozatot, hogy arra hivatkozva, hogy ami aznapon lesz a A visszaigény. beadás határnapján esedékes hivatalos összeg. Tehát Igen. a határozat az elsődlegesen arról szól, hogy a testület támogatja ennek a pályázatnak a benyújtását. Mindenképpen. És ugye a pályázat az meg arra tudjuk benyújtani, ami fennálló Jó, jó. kötelezettség. Nem is a testület dolga eldönteni, hogy mennyi az annyi. Jó. Hanem Nem most úgy van, mint egy stratégiát kiadásából elmondani. forintosítunk, hanem ez most egy elméleti. Igen, ez ugye elsődlegesen tájékoztató Szándék. jelleg. Jó. Úgy gondoltuk itt, hogy Jó. Jó, van-e kérdés? Nincs. Aki elfogadja, hogy adjuk be egy pályázatot, kérem szavazzon. Úgy nézem, hogy nem kell a másik két variációt megkérdezni. Köszönöm szépen mindenkinek az együttgondolkodást, a támogató hozzáállását, és bízom benne, hogy mondjuk a harmadik napirendi pont ügyében is nem hiába ültünk össze ma. Kedves képviselőtársam, napirendi pontok végére értünk, a hivatalos testületi ülést ezzel befejeztük. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét, a munkáját, a részvételét. Márika, parancsolj! A múltkor a beadványt adtunk be a helytörténeti dokumentumok ügyébe. Ezzel történt-e valami előrelépés? Egyetletés volt ez ügyben, bent voltam a könyvtárban, a Somogyi Könyvtár igazgató asszonyánál, és tehát gyakorlatilag ott tart a történet, hogy most erre pontosan nem készültem, elnézést kérek, de abban partnerek,
hogy a helytörténeti anyagnak az a része, például ami a könyvtárban van, illetve azok, amik ugye információk le vannak mentve, és azok hogyan lehet leltározni, tudnak benne adni úgymond véleményt, de segítséget nem tudnak benne, ez a válasz. Jó, hát a vélemény szükséges, hogy a testület tudja a következő döntéseit meghozni, hogy ennek kezeléséről, őrzéséről, rendszerezéséről. Én is voltam, de ha jól tudom, még azt nem kaptuk meg. De ez téma lesz augusztus hónapban többek között. Ez is, illetve téma lesz a médiás szakembereknek, vagy a munkatársaknak a kiválasztása. Azért nem beszélünk most konkrétumról még, mert július 31-ig van a pályázatbeadási határideje, és ezt követően szerintem kulturális bizottságot fogom el kérni, ezt követően viszont szerintem az egész testülettel közösen beszélünk róla. És ugyanígy ebben a témában is, amit most felvetettél, Bálika. Köszönöm szépen!